Ugye van nekünk egy magyar tengerünk, a Balaton, ahol mindannyian imádunk leutazni, kikapcsolódni, pihenni, lazítani. És ha már Balaton, akkor ugye a szállás a következő kérdés, sarkalatos kérdés, hogy ott, ahol tudunk megszállni. És hogy létezik-e olyan innováció a Balatonparton, ami nem csak szállodaként üzemel, hanem éppen befektetésként is tökéletes. Most Endrére vagy akkor inkább Anitára nézzek? Ugye Anita már többször volt nálunk, mint interiőr tervező, bár eddig inkább a privát, a magánszférában, és mint hogyha most léptél volna előre egy nagyot, Endrével közösen valamit megálmodtatok, melyikőtök kezdi nekünk ezt elmesélni? Szerintem átadom a szót Endrének, én inkább a belső interiőr kialakításában, a lakosztályoknak a stílusában vagyok otthon, és arra kértek fel, és akkor a koncepció az akkor kezdjük az elején, ugye akkor Endrénél. Az ötlet abból eredt, hogy egy frekventált, forgalmas helyszínen kialakítottunk egy olyan apartment hotelt, ahol mint apartman is, de mint hotel szolgáltató funkció tud a kettő együtt működni. Tehát vannak az apartmanainknak tulajdonosai, akik használhatják a wellness-t, használhatnak egy gasztróteraszt, ahol éppen egy Michelin csillagos Michelin séf fogja felszolgálni a degustációs vacsoresteket, vagy fogja készíteni a finom fogásokat. Viszont a szállodában vagy az apartman hotelen belül visszabukkoljuk majd, tehát magyarán visszabéreljük a lakástulajdonosoktól az apartmanokat, és ezeket külföldi vendégeknek, hazai vendégeknek egyaránt borturizmus, gasztroturizmus, e-bike turizmust fogunk szorgalmazni. Ez egy álom, vagy ez már a valóság? Tehát hol tart ez a megvalósításban? Ez egy álom, elkészültek a gyönyörű tervek. Akkor ez most egy fantáziavilág, hogyha jól értem, amit most így elénk tárt Endre, és hogyan lesz ebből az álomból valóság? Vagy éppen mikor mehetünk akkor szallagot vágni? Ha minden igaz, évvégén elkezdődnek az építések, tehát október 1 után lehet, ugye kiemelt üdülővezetről van szó, és terveink szerint 2026 nyarán már biztos. Anita, te korábban, amikor jártál nálunk, akkor jellemzően magán ingatlanok interjérjét tervezted meg, és ezzel kapcsolatban adtál nekünk tanácsokat. És emlékszem, még az is szóba került, hogy otthon nem szabad elkövetni azt a hibát, hogy mondjuk egy hotelnek a stílusát próbáljuk bevarázsolni az otthonunkban. Most akkor itt tulajdonképpen neked egészen más fejjel kell gondolkodni. Más volt, igen, a koncepció, de és ez volt pont a kihívás, mert szeretem a kihívásokat, hogy egy olyan belső teret kellett kialakítani, ami mindenkié. Tehát ahol mindenki jól érzi magát, illetve a fő koncepció, mivel adott volt a Balaton, tehát a Balatont kellett behozni az apartmanokban, és nem véletlen, hogy a látványterveken is óriási fotótapétákkal köszön vissza a Balaton, illetve hát a vitorlázás, mert Magyarországon a vitorlázásnak hagyománya van. Beszélj még egy picit ennek a konstrukciónak a sajátosságáról, csak hogy jól értem-e. Tehát apartman, vagyis valakinek a lakása, vagy tulajdona, de vissza lehet bérelni, tehát magyarul abban a köztes időszakban, amikor ő nem tölti ott a szabad idejét, akkor ez bérelhetővé válik, és ez tulajdonképpen a tulajdonosnak termel valamiféle bevételt. Így bizony. Illetve gondolom a működtetőnek ez valami. De közben ez nyilván, bocsánat, teljesen más, mint a klasszikus Zimmerfrei volt. Igen. Igen, kicsit exkluzívabb kicsit. Tehát, hogy összefoglaljam, az üzemeltető cég 10 évre visszabérli a lakásokat, az apartmanot. Ez egy garancia, és egy garantált befektetés. Fizet egy megtérülést, pontosan. Viszont cserébe az üres, nem foglalt napokon abszolút a tulajdonosnak kulcsa van a saját apartmanjához, és oda előre ugyanúgy azon a foglaló felületen egyeztethet az üzemeltető céggel, hogy ő szeretne ott egy napot, 2, egy hetet családjával, barátaival eltölteni. Adott esetben az egész 6 apartmant kiveheti, ami ugye 16-tól 24 főig, mint egy hotel, itt takarítva lesz, itt. Akkor van egy recepció, tehát nem tudja rám törni a tulajdonos az ajtót az, hogy ne haragudj, de már éppen letelt az idő, és mostantól éjjel. Senki tehát van egy recepció, akkor ott aki az egészet felügyeli, irányítja. Ez egy okos hotel lesz. Hogyan lehet csatlakozni, ha mondjuk ez most mi, vagy akár az értékteremtők nézői kedvet kapunk? Van még arra lehetőség, hogy akár beszálljunk ebbe az üzletbe, kérem? Van még lehetőség, igen. És hát ugye a gyönyörű dizájnnak köszönhető, hogy minden kulcsra kész. Tehát nem csak kulcsra kész, itt minden az utolsó látványelemig be lesz rendezve. Így mondja, hogy a nagy szellemek, hogyha találkoznak, de önök hogyan találtak így egymásra, hiszen nagyszerűen működik ez a fajta együttműködés. Hát, úgy érezzük, hogy együtt hozta. gondolkodnak, és egy eredményes projekt lesz ebből. Teljesen véletlen
hozta, és mikor így összekapcsolódtunk, tehát én terveztem vendégeknek, mondhatjuk, kicsit terveztem az ő lakásukat, és az élet meg úgy hozta, hogy ráadásul még az is kiderült, ha mondhatom ilyet, hogy abszolút földiek vagyunk, szegediek mindketten, sőt még egy iskolába is jártunk, tehát a hihetetlen. sors hihetetlen, nem, Ende? Van egy csomó egyezés az életútban. És szépen tervezett az Anita, innen jött az ötlet, hogy fú, akkor ezt tovább kéne gondolni, és valami nagyobb dologban is együttműködni. Ez Abszolút. benne volt? Ez abszolút benne volt, igen. És mi lesz 10 év múlva? Akkor dönthetek, hogy akkor tovább átadom önöknek, hogy csinálják, amit eddig, hiszen jól csinálták, vagy pedig akkor beköltözöm, és akkor onnantól mi lesz önökkel? Minden bizonnyal annyira jól fog működni ez a koncepció és ez a turizmus, amit mi oda tervezünk, megálmodtunk, hogy mindenki hagyja továbbra is a úgy fogja megérni, igen, ugye? Igen. Drukkolunk akkor, és figyeljük majd a megvalósulást is, és még beszéljük erről, meg találkozzunk. Hát sőt, kíváncsiak vagyunk, hogy működik. Jövünk szalagot vágni. Igen, ezt akartam mondani, igen. Kérünk egy meghívást. Szívesen, abszolút. Jó munkát. Köszönjük szépen. Köszönjük szépen.